Sziasztok, én Riki vagyok, és úgy gondoltam, hogy csinálok egy próbálj meg nem nevetni kihívást. Ennek az a lényege, hogy ne neves. Fú, de nagy cucc. Úgyhogy majd ha fogok nevetni, azt kiírom a képernyőre, de azt úgyis fogjátok hallani. Egyébként, ha kuncogok, az nem ér. Próbáltam volna facecam-mel, de sajnos facecam nincs. Bármit megnézem. Minden visszajöttem, most facecam nélkül lesz, úgyhogy vágjunk bele. De cukik! Are you in there? Visszajöttem. Wait! Bazzeg! You ready? Ez kicsit hangos. Remélem a nevetés azért hallotszódott. Jézus! Atya, Úristen, hogy néz ez ki? Hát reggel szebbet szarok. Az fájt. Meg nekem is. Na, ha ennek én lennék az apja, most megverném. Ilyen voltam én is, mikor focizni tanultam. Csak én nem bőgtem. Milyen cringe fel van? Bármint így nekem. Itt vagyok, ragyogok, mint a fekete szurok. Egyébként vágás volt, mert egy idióta itt zavar engem. Visszajöttem, gyerekek! Regen gyermek! Bazzeg, én meg azt gondoltam, egy mackó. Take a brief moment to show you my 2-year-old. What is that? She's surfing.
Monte Wheels dunk session. Hey! De mi volt vicces? Megesik. Ezen még nem tudok annyira nevetni. Mondjuk kétszer már nevettem. Neki dobják a falnak. Hát ha nem is a falnak, de fájt. Legalább pohára esett. Emlékszem, ilyen játékunk nekünk is volt, még mindig van, csak elraktuk. Nekünk is volt, és emlékszem, hogy a testvérem orron vágott azzal a labdával. Hát eléggé fájdalmas, mikor elkap. Come on, girl. Can you come back this way? Walk on. Akinek egyébként nem tűnt volna fel, ez 2 videó lesz egybe, hiszen nem egy nap veszem fel a videót, mert 2-ben, úgyhogy, ja, ma csütörtök van, és tegnap szerda volt, mikor felvettem azt a videót. És egyébként kérditek, hogy miért nincs olyan sok videó, mert hát eléggé sokat járok ki manapság a pályára, focipályára. És elég sokat ülök ott. Hey, Aaron. Bella, try to hit me. Szegény. He's not gonna hurt you. Ne, most eszembe jutott egy eset. Erről. Nem erről, hanem arról, hogy erre kell fut a kakos elől. Egyszer régen én a tesómmal meg kellett etessük a tyúkokat. A tesómon volt valami bohóc ruha. Igen, bohóc ruha. És a kakas rászokott a testvéremre. Hát durva volt. Közben ott romantikáztak. Szerencsétlen. Jaj. Megbánom én, hogy még ezt a videót megcsinálom. I'm just painting. You're painting? Wait, Chris applesauce. Chris applesauce. Y'all are weird. Oh, you're knocking teeth out. Itt mi lett? Tehát én itt nem láttam. Y'all are weird. Oh, you're knocking teeth out. Hát nem tudom, kisgyerek papát kezen csapta, azt papának kijött a fogsora. Bo Isaac, what do you have?
Go. Real hard. Oh, this is hard. Megégette a száját. Nem láttam. I got Zelda! I got Zelda! I got Zelda! Oh my god! I got Zelda! Én ha kapnék anyámtól egy kászkát, annak így örülnék, bazeg, nem egy GTA 5-nek, vagy mi volt az. Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Milyen cuki? You're just gonna try to give her stick back? Yeah, well, it's knocked him down. Look at Birdie. Nona, someone wants to come help you. I help you. I'm helping Simmy. Oh, she's right up. Simmy, she's right over the other. De köcsög. Oh my god. Maybe we do need the belt. No. Oh, no. Egyet érzek a kutyával, én sem szerettem a cumit kicsi koromban. That's Papa Willie. That's Papa Willie. Ilyen ATV-m nekem is volt, ilyen kicsi, még régebb, de mentem ki vele a hegyen, de abban nem borultam fel. What is that? Ennyi volt a videó? Erre nem akartam rájönni. És mindegy, így most a reklámmal, a reklámmal fog... Na bazd meg. Tehát így, hogy reklám megy a háttérben, így is köszönnék ki tőletek, úgyhogy ha még akartok ilyen kihívás videókat, azt írjátok meg nekem. Például, hogy talált ki a képet, talált ki a youtubert, vagy ilyesmiket, akkor írjátok le kommentbe. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, és ne felejtsetek el feliratkozni, és ha nyomjátok meg a csengőt, és akkor minden videómról fogtok értesítést kapni. Én Riki voltam, sziasztok!